Tisztelettel köszöntöm a sajtó megjelent képviselőit a Mi Hazánk Mozgalom mai sajtótájékoztatóján. Kemény két óra után vagyunk, hosszú és kimerítő ítélethirdetés után. Tehát a Mi Hazánk Mozgalom sziklaszilárd álláspontja az, hogy az ilyen embernek nehezen nevezhető elkövetőkkel szemben két fajta büntetés a célra vezető. Az egyik, ami itt mögöttem is látható, a szibériai vérattartás keretében kellene letölteni életfogytig tartó szabadságvesztésüket. A másik lehetőség pedig az akasztófa, a végleges fizikai kioktatása ezeknek az egyéneknek, akiktől semmilyen javulás nem várható, akik esetleg a szabadulásukkor újabb veszélyt jelentenek ártatlan emberek életére, akik családokat tesznek tönkre, mint ahogy azt az ítélet hirdetésből is láthattuk, hallhattuk, emberi vibortumból kivetkőzve vadállati kegyetlenséggel végezték ki, abban kivégezték az elkövetők a sértettet. Innentől kezdve kizárták magukat az emberi társadalomból és a magyar társadalomból. Nos, az a egyik elfogadhatatlan az életfogytig tartó szabadságvesztéssel kapcsolatban, hogy a brutális kegyetlenséggel meggyilkolt sértett édesanyjának az adóiból is tartani kell ezeket a vadállatokat, az ő fogvatartásukat, etetésüket, élelmezési költségüket és minden egyéb létfenntartásáról költségüket a sértett családjának az adóforintjaiból is finanszírozni kell. Ehelyett javasolja azt a Mi Hazánk Mozgalom, hogy államközi egyezmények által szabályozott módon Szibériában bérraptartás keretében kellene letölteni a büntetésüket, ahol egy eltöltött év felér egy életfogytiglannal, egy teljes, tényleges életfogytiglannal, ahol kevésbé érzékenyek az emberi jogokra a Büntetés Végrehajtás Intézet dolgozói, és ahol az őrök munkáját a tigrisek, a medvék és a farkasok is segítik, ha úgy tetszik, ezek a csúcsragadozók segítenek a méltó és arányos büntetés kiszabásában. Horrorfilmekben is ritkán lehet látni olyat, amit ezek az elkövetők megvalósítottak. Minden jóérzésű ember teljesen felháborodik ezen. Egész egyszerűen talál az ember szavakat arra, épésze felfoghatatlan, amit elkövettek. Véleményem szerint az életfogytig tartó szabadságvesztés végrehajtása egy kifejezetten liberális magyar fegyintézetben nem kellő visszatartó erővel bír akár az elkövetőkre, akár a közeli, akár a távoli hozzátartozó körükre nézve is. És hangsúlyozom, hogy a Mi Hazánk Mozgalom ezt a két ajánlatát, tehát Szibériát vagy az akasztófát származása függetlenül, származása való tekintet nélkül tartaná helyesnek és igazságosnak, az már nem a Mi Hazánk Mozgalom, és nem a Mi Hazánk Mozgalom politikusainak a felelőssége és hibája, hogy konkrétan ezen gyalázatos bűncselekmény elkövető is mely társadalmi csoporthoz, mely kisebbséghez, jelesül a cigány kisebbséghez tartoznak. Úgyhogy amint a Mi Hazánk Mozgalom döntéshozó pozícióba kerül, abban a pillanatban megteszünk minden szükséges lépést annak érdekében, hogy a szibériai bérraptartáshoz szükséges államközi egyezményeket meg tudjuk kötni, és ezáltal méltó, arányos és igazságos büntetést tudjanak kiszabni a magyar bírák. Ez ilyen, megint mondom, embernek nehezen nevezhető, vagy egyáltalán nem tekinthető, embernek egyáltalán nem tekinthető vadállatokra. Köszönöm szépen! Köszönöm.